Szeretettel üdvözlök mindenkit! A Process Bank mesterséges intelligenciával támogatott folyamatdokumentáció szoftverének bemutatóján. Belépést követően rögtön egy vezérlőpulton tekinthetjük át folyamatainkat. Az üzleti folyamatok ábrázolása és dokumentálása rendkívül fontos, hogy tudjuk, mely pontokon kell fejlesztenünk üzleti folyamatainkat, vagy akár felhasználhatjuk új munkavállalók betanítására, esetleg informatikai rendszerek bevezetésénél lehet rendkívül hasznos, hogy tudjuk, milyen folyamatokat kell támogatni az egyes rendszerekkel. A saját folyamataim menüpontra kattintva rögtön megtekinthetem az összes folyamatot, amit a rendszerben már dokumentáltam, és egy folyamat kiválasztásával rögtön egy grafikus folyamatszerkesztő felületen találom magam, ahol rendkívül könnyedén mindössze néhány kattintással megkezdhetjük folyamatunknak a felrajzolását, ábrázolását, amit könnyedén tudok akár újabb további folyamatlépésekkel is bővíteni. Amint az már látható, itt egy kész folyamatábránk van már, ami az alkalmazottak elismerésének és jutalmazásának folyamatát mutatja be. Természetesen készítettünk egy hosszas leírást arról, hogy miről is szól ez a folyamat, amely a HR üzleti területünkhöz kapcsolódik és a támogató folyamat kategóriába esik, hogy a kollégáink is megismerhessék azt. A grafikus folyamat szerkesztőben egy folyamatlépés kijelölésével a jobb oldali információs panelen a folyamatlépéshez kapcsolódó információkat tudok rögzíteni, így például egy rövid leírást adva a folyamatlépésről, ami a kollégák számára informatív lehet, de akár egy hosszabb fázis leírást, akár munkautasításokat is meg tudok határozni. Természetesen minden egyes folyamatlépéshez kapcsolódóan dokumentumokat tudunk feltölteni, vagy akár létrehozni a rendszerben, esetünkben például egy teljesítményértékelési kérdőívet, amely mentén el lehet végezni ezt a feladatot, vagy a teljesítményértékelési szempontok leírását, amely szintén informatív lehet a kollégák számára. Az egyes folyamatlépésekhez kapcsolódóan nem csak dokumentumokat és leírásokat, de kockázatokat is tudunk rögzíteni, így felmérhetjük, hogy pontosan milyen veszélynek vannak kitéve üzleti folyamataink. Az egyes kockázatokhoz tudunk folyamatra gyakorolt hatást, illetőleg bekövetkezési gyakoriságot rögzíteni, így egy egyedi kockázati pontszámot nyerhetünk, amely mentén a későbbiekben priorizálhatunk a folyamatfejlesztésben. Ha már folyamatfejlesztés, természetesen minden egyes folyamatlépéshez egyedi folyamatfejlesztési feladatokat tudunk hozzárendelni, így pontosan nyomon követhetővé válik, hogy a folyamatfejlesztési feladataink milyen hatást érnek majd el a folyamatainkban. Amennyiben egy másik folyamatlépést választok ki, látható, hogy ehhez már külön egyedi dokumentáció tartozik, így minden információ pontosan ott szerepel majd, ahol annak szerepelnie kell, mint ahogy például a szerepkörök is, hogy kiknek kell elvégezniük az adott feladatot. Egy folyamat felrajzolását követően szimuláció formájában meg tudom tekinteni, hogy sikeres volt-e a folyamaton felrajzolása, és minden ágon végig tudunk-e menni, az egyes elágazásokat, szenáriókat megvizsgálva. Amennyiben minden egyes token sikeresen eljut a folyamatunknak a végére, tudhatjuk, hogy nem maradtak elvarratlan szálak, a folyamatunk ábrázolása teljes volt. Amennyiben a meglévő folyamatunkat szeretnénk fejleszteni, ehhez AI segítséget is igénybe vehetünk, méghozzá a Process Bank beépített AI segédjének formájában. Itt gyakorlatilag bármilyen kérdéssel fordulhatunk a mesterséges intelligenciához, például, hogy milyen fejlesztési javaslatokat tudna megfogalmazni, milyen folyamatlépésekkel érdemes bővítenünk a folyamatokat, vagy akár dokumentációkat is generálhatunk vele, esetlegesen megkérhetjük, hogy listázza azon kockázatokat, amelyekre mi nem gondoltunk. Ebben az esetben az AI elemezni fogja a felrajzolt folyamatunkat, abban minden folyamatlépést és a rögzített dokumentációkat, és amint itt látható, már is rengeteg potenciális kockázatot jelölt, amik veszélyeztethetik a folyamatunknak a lefutását. Ha már kockázatelemzés, akkor a kockázatelemzés menüpontban ezen kockázatokat bármikor megtekinthetjük, folyamatokhoz kapcsoltan, illetve folyamatlépésekhez kapcsoltan, és döntéseket hozhatunk arról, hogy milyen prioritás mentén szeretnénk a folyamatainkat fejleszteni, ezen kockázatokat csökkenteni, vagy netán teljes mértékben eliminálni. Szűrhetünk a kockázatok között, vagy rendezhetjük ezeket például a bekövetkezések gyakorisága, vagy a folyamatokra gyakorolt hatás, esetleg a kockázati pontszámok mentén, és már is megvan a késztervünk arra vonatkozóan, hogyan fejleszthetjük folyamatainkat. A folyamatfejlesztési feladatokat a folyamatfejlesztés menüpontban tudjuk nyomon követni, ahol státuszokba rendelten feladatkártyákat tudunk
létrehozni, és ezen feladatkártyákon tudjuk rögzíteni, hogy ki az adott feladat elvégzésének a felelőse, mely kollégák lesznek közreműködők a feladat végrehajtásában, leírást tudunk hozzáadni a folyamatfejlesztési feladathoz, és természetesen kommentek formájában tudunk kommunikációt folytatni a feladat végrehajtásáról. Amennyiben nem lenne kellő tapasztalatunk a folyamatok ábrázolásában, vagy szeretnénk új tudást beemelni a szervezetbe, akkor a folyamatbankban több mint 250 kész dokumentált folyamatot találunk minden funkcionális területhez kapcsolódóan, amelyekben biztosan találunk olyan folyamatot, amit be tudunk építeni a saját működésünkbe. Hogyha találtunk egy ilyen folyamatot, akkor ezt egyetlen gombnyomással át tudjuk másolni a saját könyvtárunkba, és már is beépíthetjük a működésünkbe, vagy továbbfejleszthetjük a folyamatot a meglévő sablon mentén. Sikeres dokumentálást kívánok mindenkinek, és ha további információkat szeretnének megtudni, akkor látogassanak el a processbank.eu weboldalra.